Szeretettel köszöntök mindenkit! Mai alkalommal humuszt fogunk készíteni, ami nem más, mint egy csicseri borsókrém. A mediterrán konyha egyik jellegzetes étele, mezeként, előételként fogyasztják, illetve tálon különféle salátákkal, pitával. Jellemzően nem török étel, de a török konyhában is megtalálható. Természetesen a legfőbb alapanyaga a csicseri borsó, amit én előzetesen megfőztem. Időkímélés szempontjából meg lehet venni konzervként is. Egyébként érdemes beáztatni előre, mert kicsit lassan föl, vagy sós vízben, vagy pedig, ahogy én is csináltam, egy leveskockával dúsított vízzel, legalább dupla mennyiséggel kell főzni, hogy maradjon valamennyi leve, amivel össze fogom túlmixolni. Mielőtt hozzáfogok ehhez a zajos művelethez, mutatom a fűszereket, amik még kellenek hozzá. Az egyik legfontosabb a tahini. Különböző nyelveken kicsit másképp ejtik, ez a török változat, ami egy pirított szezámmag és olívaolaj keverékéből készült paszta. Az olívaolaj, citromlé, zúzott fokhagyma, fekete bors, őrölt római kömény, fahéj, őrölt koriander, só, valamint a díszítéshez piros paprika, szumák, néhány szem csicseri borsó egészben hagyva, és a legvégül még egy kis menta. Hát akkor először is hozzáfogok a csicseri borsó összezúzásához. Tálba, ebben fog végső formátumot nyerni. Először is hozzáadom a tahinit, ami 2 evőkanálnyi mennyiség. Kicsit túllőttem a célon, nagyobb voltak a gerezdek. Ez 3 gerezd, de ehhez a mennyiséghez valószínű 2 is elég lesz, ne legyen nagyon intenzíven fokhagymás. De majd a kóstolásnál derül ki, hogy maradhat-e, de változtassunk rajta. Só az mindenképp kell vele, mivel a leveskocka az nem adott elég sósságot neki. Ezt megkóstoltam, és akkor jöhet a többi fűszer. Az illata az mennyei, már most pedig még nincs is benne. Fahéjtól nem kell megijedni, mert ha egy keveset teszünk bele, az még nem fogja a desszert jellegűvé változtatni az ízét. Aki csilit főzött már, azt tudja, hogy ahhoz is szoktunk tenni fahéjat. Azt majd még elmondom a végén. Szerintem ezt még hozzáteszem, kis sóismát hozzá. Még egy nagyon pici a fokhagymából. Akkor olívaolaj. Hát ez egy körülbelül 2 evőkanálnyi, de lehet, hogy menjen ebből is hozzá. Citromlé. Ez mindenki ízlés szerint adagolja. Egyszer ettem savanykásabbat vendéglőben. Én, ha itthon készítem, akkor kevésbé savanyúra szoktam készíteni, nem szeretem, ha kiérződik a citromlé. Annyi legyen benne, ami egy kicsit a
megoldnánk a humuszunk fűszerezésével. Ez egy kicsit rusztikusabb fazon, van, aki hígabbra, pépesebbre szereti, van, aki még ennél is darabosabbra hagyja. Én így szeretem, mikor így ilyen átmenet a nagyon rusztikus és a nagyon pépes között. Kicsit tálalásra alkalmassá tesszük az edényzetet. És most már csak a díszítés következik, ami mindössze annyiból áll, hogy meglocsoljuk a tetejét egy kis olívaolajjal. Valamint őrölt piros paprikával megszórom, és egy kis szumakkal, ami egy szintén keleti fűszer, szömörce, az ecet szömörce fabogyójának szárított őrölt változata, enyhén fanyarízű török konyha előszeretettel használja. És én is. Színben is ad egy kis változatosságot. Még egy kis csavar, egy kevés őrölt mentát is hintünk a tetejére. Valamint ezzel a pár szám egészben hagyott csicseri borsóval kidíszítjük. Manapság nálunk is egyre ismertebb a humusz. Itt Budapesten sok humuszbárt lehet találni. Bár elsősorban az izraeli és a perzsa konyha használja, de még mindig vannak emberek, akik nem jutottak el ennek az ételnek az ismeretéig. Például most volt a 30 éves érettségi találkozóm, ahol az egyik osztálytársam megkóstolta, mire a másik megkérdezte, hogy minek eszel humuszt, mikor nyalhatsz odakint homokot is. De remélem, hogy el fog terjedni szélesebb körben ennek a fogyasztása. Elkészítésen, amit láthatnak, nagyon egyszerű. Jó étvágyat kívánok!